I cook lunch. Ebédet főzök. I cook lunch. Ebédet főzök. You cook lunch. Ebédet főzöl. You cook lunch. Ebédet főzöl. He cooks lunch. Ebédet főz. He cooks lunch. Ebédet főz. She cooks lunch. Ebédet főz. She cooks lunch. Ebédet főz. It cooks lunch. Ebédet főz. It cooks lunch. Ebédet főz. We cook lunch. Ebédet főzünk. We cook lunch. Ebédet főzünk. You cook lunch. Ebédet főzöl. You cook lunch. Ebédet főzöl. They cook lunch. Ebédet főznek. They cook lunch. Ebédet főznek. Anna cooks lunch. Anna ebédet főz. Anna cooks lunch. Anna ebédet főz. The man cooks lunch. A férfi ebédet főz. The man cooks lunch. A férfi ebédet főz. The women cook lunch. Az asszonyok ebédet főznek. The women cook lunch. Az asszonyok ebédet főznek. Ebédet főzök. Ebédet főzöl. Ebédet főz. Ebédet főz. Ebédet főz. Ebédet főzünk. Ebédet főzöl. Ebédet főznek. Anna ebédet főz. A férfi ebédet főz. Az asszonyok ebédet főznek.